A palántázás ideje volt, közel az első termékenyítő esők. A jufurei férfiak száraz gyomból nagy kazlakat raktak a földeken, hogy meggyújtsák. A könnyű szél szétszórja a hamut, és megtermékenyítse a talajt. Az asszonyok pedig már a zöld rizspalántákat ültették a sárba. Amíg bint a föl nem épült a gyermekágyból, az ő rizsföldjét is Jajsza nagyanyó művelte. De most már a fiatal asszony is visszatérhetett munkájához. Kunta ott ringott a hátára kötött kendőben. Így ment Binta a többi asszonnyal. Volt közöttük más is, aki újszülöttjét magával hozta, például Janké Turé a barátnője. S emellett, mint mindenki, fején egyensúlyozta a batyút. Így mentek a fatörzsből kivált csónakok felé, melyek a falu bolongjának partján várakoztak. Ez a bolong, vagyis csatorna, egyike volt a szárazföld Kambi bolongó néven ismert belsejéből a Gambia folyóból előkígyózó csatornáknak. A csónakok neztelenül siklottak a bolong vizén. Mindegyikben 5-6 asszony feszült neki a kurta, széles tollú evezőknek. Binta, ha előrehajolva megmerítette lapátját, mindig ott érezte a hátán Kunta kis testének melegét. A levegő a mangrovék nehéz szagával, s a bolon két partját borító búja növényzet illatával volt terhes. A kenuk népes pávián családokat riasztottak föl álmukból. Az állatok dühösen csaholva ugráltak föl alá, s rázták a pálmák koronáját. Horkantó, röfögő vaddisznók rohantak a sűrű cserje menedékébe. A sáros partokon pelikánok, darvak, kócsagok, gémek, gólyák, sirályok, csérek, kanalasgémek ezrei áldogáltak, s reggeliüket félbeszakítva, gyanakodva szemlélték a tovatűnő csónakokat. A kisebb madarak és jégmadarak föl is rebbentek, és élesen visongva köröztek, míg a betolakodók el nem távolodtak. Ha a csónakok örvénylő, tajtékzó vízre értek, egész csellerajok vetették föl magukat a levegőbe, s estek vissza nagyot csattanva fickándó ezüst táncuk végeztével. A cselléket nagy halak üldözték, néha olyan módon, hogy egyik másik nekivadult ragadozó egyenest a csónakhoz ugrott, ahol az asszonyok lebunkózták az evezővel, hogy estére jó vacsorát süssenek belőle. De aznap reggel a csellerajok háborítatlanul úszkálgattak körülöttük. A kanyargó bolong most nagy ívben fordult. Az evező asszonyok egy szélesebb mellékfolyóba jutva egy időre eltűntek szem elől, s amikor ismét felbukkantak, harsány szárny surrogás töltötte be a levegőt. Tengeri madarak ezreiből szőtt, a szivárvány minden színében pompázó élő függöny lebbent az égre. A folyó tükre elsötétült a viharzó madárseregtől, tajtékot vert rajta a suhogó szárnyak szele, s az asszonyok kavargó tolpihék záporába neveztek tovább. A tocsogóhoz közeledve a csónakok örvénylő moszkító felhőkön fúrták át magukat, majd sorra kikötöttek a gyommal sűrűn benőtt gátakon. Ezek a gyomos gátak jelölték ki egy-egy asszony rizsföldjének határait. A smaragdzöld palánták már jó arasznyira magasodtak a víztükör fölé. A jufurei vének tanácsa minden évben megszabta, melyik asszonynak mekkora rizsföld jár, s mivel Bintának egyelőre nem sok szájat kellett jól lakatnia, a földje sem volt nagy. Binta csecsemőivel a hátán óvatosan lépett partra. Lépett még egyet-kettőt, majd megtorpant, s boldog meglepetten vette szemügyre a cölöpökön nyugvó kis zsubtetős bambuszkunyhót, amelyet, amíg ő vajúdott, omoró épített hajlékú gyermeküknek. Férfi módra szót sem ejtve róla. Binta, miután gyermekét megszoptatta, s elfészkelte a hajlékban, munkaruhájába bújt, ezt a batyuban a fején szállította idáig. Aztán belegázolt a vízbe, hogy munkához lásson. Két rét görnyedve, gyökerüknél ragadta meg, s húzta ki a zsenge gyomokat, amelyek, ha háborítatlanul növekednének, hamarosan megfojtanák a rizspalántákat. És valahányszor a kis Kunta fölsírt, Dinta mindig partra gázolt, s víztől csöpögve megszoptatta a kunyhó árnyékában. Így sütkérezett anyja gyöngét gondoskodásában a kis Kunta. Esténként odahaza a kunyhóban Binta megfőzte és föltállalta omoró vacsoráját, majd tetőtől talpig bekente csecsemőjét az illipe faolajával.
Aztán majd minden nap fogta a kicsit, s büszkén végig vonult vele a falun Jajsz a nagyanyó kunyhójához, ahol az öreg asszony is kedvére csiklandozhatta, csókolgathatta a gyermeket. És a két nő újra meg újra megríkatta a kicsit, fáradhatatlanul nyomkodta a fejecskéjét, orrát, fülét, ajkát, mert hogy igyekezett széppé formálni minden porcikáját. Megesett, hogy Omoró elvette a fiát az asszonyoktól, s a takaróba bugyolált kicsit a maga kunyhójába vitte. A férj mindig külön kunyhóban aludt, s hagyta, hadd fedezze föl a gyermek szemes ujjal sok izgalmas holmit. Példán a kokáért az ágy fejénél álló talizmán figurákat, melyek a gonosz szellemeket voltak hivatva távol tartani. A kis kuntát minden színes holmi érdekelte. Legjobban az apja bőrből készült vadászsákja, amelyet ez időtájt már szinte teljesen beborítottak a porcelán csigaházak. Mindegyik csigaház egy állatot jelképezett, melyet Omoró személyesen ejtett el élelmül a falu számára. És Kunta gőgicsélve nyúkált a falon függő hosszú, íves íj, meg a nyilvesszőkkel teli puzdra után. Omoró elmosolyodott, amikor a csöpp kezecske megmarkolta a karcsú, sötét hajító dárdát, melynek nyele fényesre kopott a gyakori használattól. Kunta mindent megérinthetett, csak az ima szőnyeget nem. Az szigorúan a tulajdonosának volt szentelve. És Omoró kunyhója magányában hosszan beszélt Kuntának a bátor, derekas tettekről, melyeket, ha felnő, ő fog véghez vinni. Aztán visszavitte Kuntát Binta kunyhójába az esti szoptatásra. Kunta többnyire jól érezte magát, akárkinél volt is, és gyorsan elaludt, ha Binta a térdér ingatta, vagy ágyában fölé hajolva halk altatódal zümmögött. Mosolygós csöpp fiam, dicső ős nevének viselője, nagy vadász vagy harcos, meglásd, hogy az leszel apádnak büszkesége. De én már csak ilyennek látlak mindig. Binta, noha nagyon szerette a fiát és a férjét, őszintén aggódott, mert a muzulmán férjek ősi szokás szerint gyakran választanak második feleséget, amíg az első még szoptat. Omoró ez ideig nem vett magához másik asszonyt, és mivel Binta nem akarta kísértésbe sodorni, úgy érezte, annál jobb, minél előbb tanul meg a kis Kunta járni, mert akkor ér véget a szoptatás időszaka. Binta tehát buzgón segített Kuntának, mikor a kisfiú úgy 13 hónapos korában megpróbálkozott az első bizonytalan léptekkel. És kis idő múltán Kunta már segítő kezek nélkül is eltotyogott. Binta föllélegzett. Omorót majd szétvetette a büszkeség, és mikor Kunta legközelebb sírva enni kért, anyja jól elfenekelte. Nem a mellét adta neki, hanem lopótökbe töltött tehén tejet.